Sziasztok! Arra gondoltam, hogy mai kis ráérő időmben összedobok egy XPG Easy Update-tel útmutatót, hogy milyen gyorsan és egyszerűen tudjátok frissíteni ezzel az Xbox-otokat. Nézzük, mi is kell hozzá. 4 dolog fog kelleni hozzá: az XPG Easy Update-tel fájlok, amit be fogok természetesen linkelni, hogy ezt honnan tudjátok letölteni. Kelleni fog nekünk egy pendrive, az Xboxunk IP címe és internet kapcsolatra a PC-nk és a boxunk között. Lássunk is neki. De az asztalra készítettem 2 darab mappát, mindjárt meglátjátok, hogy miért 2-t, ezt végül is csak az átláthatóság kedvéért készítettem, már ezt meg lehet oldani egy mappába is. Álljunk is neki, akkor ezt csomagoljuk ki. Ezt a raros mappát én kicsomagolom az app nevű mappába, ami meg is van. Ezt megnyitjuk, azon belül találunk még egy raros mappát, ezért készítettem én ezt a 2-t, hogy aki nem olyan nagy gurú, az is jobban átlássa a dolgokat. Ezt a raros mappát, ezt kicsomagolom a másikba, amit 17349-nek neveztem el. Itt a drága kollega az jelszóval levédte, de ezt ugyanúgy le lehet tölteni ugyanonnan. Én már ezt le is töltöttem, és ezt is be fogom nektek írni a leírásba. Ezt a jelszót, hogy ezt ki tudjátok szépen tömöríteni. Beillesszük, és akkor már tömöríti is nekünk szépen ezt a raros mappát. Még egyszer mondom, hogy ezt meg lehet egyszerűbben is oldani, csak az átláthatóság kedvéért csomagoltam ki 2-be. És ha ezt megnyitjuk, ebben van az Update 17349-es mappa, amit ha még egyszer megnyitunk, itt találunk 2 darab mappát. Most nekünk az elsőre lesz szükségünk, mert ha ezt megnyitogatjuk, itt van benne egy default sex file, amit majd az Xboxunk FSD fájlkezelőjéből fogunk elindítani. Ez tetszőlegesen ki hogy gondolja, ráhúzhatjátok ezt az egészet így, ahogy van, de ha gondolod, akkor megnyitod, és csak az AppDSVR nevű mappát ráhúzod szépen a pendrive-ra. Ez meg is van. Lényegében akkor mehetünk át az Xboxhoz, de szépen helyezzük be a pendrive-unkat, majd indítsuk el az Xboxunkat. Indítottuk a boxunkat, akkor lépjünk a fájlkezelőbe. Egy kézzel így elég nehézkes, de csak megoldottam. Itt megkeressük az USB-t, és itt ugye az AppDSVR mappát, amit ráhúztunk a pendrive-ra, és indítsuk el a default sex-et. Ez föl fog nekünk dobni egy fekete képernyőt fejes felirattal, ami tartalmazza az IP címünket is, hogyha valaki esetleg nem tudná, hogy hol kell megnézni, ő itt ki fogja írni. Végül is az Xboxos része ez itt meg is van, hogy mehetünk vissza a PC-hez. Léptünk akkor a PC-nkhez, most akkor nyissuk meg a 17349-es mappát, és ezen belül pedig az XPG Easy Update v0.4-et. Itt a lap alján megtaláljuk az XPG Update alkalmazást, amit futtatunk. Itt már csak annyi a dolgunk, hogy ebbe a kis mezőbe beírjuk az IP címünket. Ezt ugye az Xboxon ott a fekete képernyő alján ott ezt kiírta, mindenki azt írja be, majd rányom arra, hogy update, és ez a program szépen elindul, és ő 3 perc alatt körülbelül lefrissíti a boxot, miután nem kell semmit pluszba még frissíteni, gondolok avatára és Kinectre. Úgyhogy végül is ennek ennyire egyszerű a használata. Régen én is használtam más módszereket, de elég hosszadalmasak és relatív komplikáltak voltak.
Ugye már a 1750-es frissítést ezzel raktam föl, és most a 349-est is, úgyhogy ez nekem idáig tökéletesen működött, sőt a haveromnak is a régi FAT-gépét ezzel frissítettük, úgyhogy tökéletesen működött, ilyen rosszat nem tudok róla elmondani. Úgyhogy nagy vonalakban ennyi, még annyi, hogy visszalépek a boxhoz, és megmutatom az új verziós számot, és a frissítés elkészült. És ha mindent jól csináltunk, már pedig miért ne csináltunk volna jól, megnézzük a dashboardunkat. Tehát nekem már a 17349-es van fönt, úgyhogy ez végül is ennyi. Ezért a képminőségért elnézést kérek, de ezt telefonnal készítettem, úgyhogy ezért még egyszer elnézést.